A szeretet türelmes, a szeretet jóságos. A szeretet nem féltékeny, nem kérkedik, nem is kevés. Nem tapintatlan, nem keresi a maga javát, nem gerjed haragra, a rosszat nem rója fel. Nem örül a gonoszságnak, örömét az igazság győzelmében leli. Mindent eltűr, mindent elhisz, mindent remél, mindent elvisel. Kedves Esztés Andor, itt álltok együtt, kéz a kézben, ezen a csodálatos helyen, arra várva, hogy kimondjátok azt az egyetlen szót, amely egész további életeteket meghatározza. Hiszen a házasság két ember, két lélek egyesülése. E szövetség arra hivatott, hogy mind az embert, mind a lelket tovább tökéletesítse. Ez a nap egy és megismételhetetlen. El kéne vegyem a szemüvegemet, de fennhagytam a szobámba. Amögé akartam bújtatni meghatódottságomat. Egy anya ezen a napon sír, meg nevet is. Nagyon szeretem Esztert. Egy okos, gyönyörű, jó humorú, ami nagyon fontos, és szerintem ebben nagyon passzol Andorhoz. Mindjárt elbögöm magam. Szeretnék emlékezni édesanyámra, aki ma nem lehet itt velünk. Számomra nem ennek kerek, ha ő nem lenne itt. És valamilyen formában itt is van. Szeretlek, anya! Ahogy ti magatok is fogalmaztatok, a házasság számotokra az összetartozást, a hűséget, a bizalmat, a kitartást jelenti. Illetve azt, hogy annyira szeretitek a másikat, mint a saját véreteket. Az életeteket adnátok a másikért. Tiszta szívemből igaz szerelemmel adom neked. Ezt a gyűrűt tiszta szívemből igaz szerelemmel adom neked. Az egybehangzó kijelentésük alapján megállapítom, hogy Máté Eszter és Máté Andor a mai naptól férj és feleség. Most pedig a fogadalmatokat pecsételjétek meg az első hitvesi csokkal. Thank you.
Mindig is a szavak embere volt, inkább az írás embere. És próbáltam erre az estére is írni valamit, de k***ra nem sikerült. Egyszerűen csaponganak a gondolataim, akár honnan próbálom megközelíteni, pláne, hogy kihisztem az akomat is.